Hello! Akkor indul a túra. Szia! Én vagyok a Kánya Katalin. Gyere, Laci! Hozzad a kamerát, emelted! Nekem kéne előre venni, gyerekek. Halljátok? Hagyj menjek már előre, mert felvétel miatt Ja? Jó, hát... hátulról lesztek rajta csak. Hátulról. Uram. Hátulról emlékszem. Nem jelentően van, hogy mindent csinálnak, pedig így lesz. Én így megyek, így csinálok. Ez a durva, gyerekek. Erre azt mondja, tovább haladni tilos. Akkor megyünk erre a vízbe. Isten, gyerekek! Jézus Krisztus, Szent József! Na, itt egy kis ületést megcsináltam. Nagyon alatt előre, gyerekek. Én ezt hagymáztam, gyerekek. Jön Kányakatály. Köszönjük, Simonó. A létrán, a halálon. Hello, megjöttem. Az is hivatívó. Ez nagyon félelmetes innen. Anyu! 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 De szeretnék húzni. Anyu! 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 Nem hall, vagy mi van? Itt vagyok, fenn! Tök jó! Wow! Én találtam ide!
Akkor találok. Ez nagyon veszélyes. Kérelmet egy kicsit Ez az anya is megjött. Jaj! Na meg vagyunk. Na menjünk. Kápítom előle a másodat, ezt a fedvéje, felsőbből, az első. Jaj, nagyon kicsit szere, már felakataszkodó. Hát ilyen cipőbe ide jön mutatnak. Megnéztem, hogy milyen hideg a víz. Hát, eléggé. Most is van. Igen, nagyon. Most még lesz egy nyár, kellett ide. Átvíz. Kimegyek belőle. Jézus Krisztus szent legendája gyerekek. Nagyon jó. Nézzük, hogy jön anya. Ő jön, csak lassan. Anyu, nézd, majdnem elestem. Anyu, majdnem elestem. De vigyázz, hogy ez hozzá, de majdnem elestem. Megint bele kell mászni a patakba. Még egy vízeső. Köszönöm a fellet. Nem fagyották elő, hogy a fellet. Köszönöm. Atyám. Vigyázz, Katalin, mert túlszik. Erősen kapaszkodj a korlátba. Állj meg, egyedül nem megyünk előre. Vigyázzam, a végén nagyon meg kell. Zsuzsi, kapaszkodj. A gépet nem kéne a kezedbe fogni, el kell rakni. Rakd el a gép, vagy gyere. Köszönöm, Árti. Árti csinál föl a ballag. Hogy nem is? Nem fogok esni! Nem fogok esni! Nem hiszem el, hogy a nem. Ez komoly! Ez komoly, gyerekek! Szerintem nem voltak. Mindjárt szépen. Még nem.
Hadd menjek előre, gyerekek, kamera miatt. Na úgyse, hogy 61 elő szerintem. Hol vagy? Gyönyörű szép sziklák, hasadék, minden. Minden, amit kell. Kurva szépen. Hú, gyerekek, itt ez durvi lesz. Ezen a vékony fán kell végigmenni. Hát én itt jövök. Ja, ott is lehet? Ezt nem is figyeltem. Csak itt nagyon vasár. Ha inkább sár legyen, mint... Na, de akkor is át kell jönnöd, mert arra nem tudsz menni. Hát ez lesz a legdurvább kanyar. Na már, úristen, tényleg. Úgy nagyon féltem. Gyertek csak bátran. Mi ez? Akkor a tanulunk, Mindent egy lapra. Ó, Jansz, eljöttem. De akkor a patakba kell mennünk. De akkor a patakba kell menni. Jézusom. Itt jön a durva rész, gyerekek.
Istenem. Itt vagy idejékkel messze. Nem áll. Egy kézzel nagyon durva gyerekek. De hogy fogsz esni? Szemüveg, igazítás. Nagyon komoly. Az a baj, hogy tudatot nehéz lesz a hátozáson. Pici patak. Pici patakocska. Olyan, hogy feljövök ki, ezt itt majd melegnek. Merre? Hallom, nem áll. Milyen volt átni? Milyen volt? Érdekes? Főleg a vége a legjobb. Talán még nincs vége. Ez egy patak. Végig folyik lesz a lámpunk. Több patak folyik egybe. Úristen! Szívesen nem csinálom, ból kézzel. Jobban. Hát ez ilyen. Nagyobb lábú. Úgy mellett, ahogy más szókattól télen, nagyon szar lehet. Félelmetes és veszélyes. Minden. Főleg amikor barlangot társz fel, leesel valahol. Ez a kellemes. Kicsit fáj, már ha érzed, majd szívesen vagyunk. Nincs tovább korlát. Adják megyek oda. Nem? Anyu! Ott se jobb a helyzet, gyerekek. Na most estem el majdnem. Anyu, megyek! Van ám dagonya. Jó, veled. Már van lábam is dagonya. Én? Nagyon csúszik Áki. Nem, mondják, nincsenek meg a csipők. Csáros lett a cipőm. Te panaszkodsz, nézd már a vakancsomra. Egyéb pilletében nem lesz tenni szarad. Nagyon vigyázz, lassan, óvatosan. Hát pedig jönni kell. Megy is így. Ma velem. Igen, a cipőmet nézem, hogy tiszta sárba. Hát az ilyen. Jaj, a cipő, nekem meg a bokám. Milyen a bokám? Mindjárt föl leszünk nekik. Hát jól van, mégis Már nem olyan vészes a helyzet. Így is. Menjél, testvég! Jó hagyat. Menjél csak! Ó, te szó feljön, de Meg a kalevél csúszik, úgyhogy óvatosan. olyan majdnem izé. Az nem is csúszik, nem csúszik, az ide fejlődjön. Na, itt mi lett például a kötélvel? Hát itt mi lesz például nem a kötél, hanem
Átrendeződik a táj, úgy látom. Kicsit. Annyi kalapcihoz. Köszönöm. Jobb lábas vagyok. Arra jobb érkezünk, a balra esem, akkor az is kincsak. Mi lesz itt 10 év múlva, talán most megváltozott így az egész. Megint változik. Hát, nem halljuk. Vagy legalább nem lesz annyira unalmas időt. Na, Tati, hogy jön át? Új dolgok. Pont úgy van kialakítva az a fa. Átjött. Bagonyázok. Na mondom én. Tehát kalappal. Gulaci, ez a te helyed, ezt szereted. Mondjuk most jön a java. Aha, látom. Jöttek itt róla, Laci. És megtalálták könnyebb. Itt most az a szerencsét, hogy itt kicsi a patak. Igen. Igen. Oda kórházba. Hát tisztán jöttek a fejed, hogy itt a kórházba. Na nem áll. Mi ott vagyunk a hídnál. Még csak a hídnál. Hát ez már lassan a vége. Ja, hogy ez a vége. Ó, de kár, menjünk már még egyet lefele. Lefele jobb lehet, gondolj bele. Lehet, hogy elesnék tényleg. Laci, hallod? Kicsit add ide a kamerát, hogy te is rajta legyél. Hát itt nem fogsz tudni átjönni, majd hogy átkeltetek utána. Ott simán átmegyek, mert hogy nem ott megyek. Majd hogy megyek? Korlátom. Én inkább. Már mondjuk ez. Na igen, sikamat tegyem a lábam. Jó, hogy kell tenni a lábad? Táncolják ki. Oda! Mint a görög táncok. Jó, inkább megyek itt. Onnan lecsúszol. Mondom, hogy oda kell tenni. Úr, anyák vannak, aki ezt kitalálta. Ez szép videó lesz. Az a lényege. Na itt meg hogy menjek? Ó, hát persze, inkább lesz. Ez nagyon jó kiantalál szerintem, gyerekek. Ez házi videó. Nem áll. Legyen már. Ez itt egy nagyon jó találmány volt, hogy ezt így megcsinálták. Szívesen elbeszélgetnék az illetőről, aki ezt megépítette. Kikatárnyom, hogy azt az biztos. Őtette lehet, hogy együtt fel tudsz venni. Itt a kamera átadom Ide csak. azt a kamerát. Kamera. Ja. Hallod? Jó csúszik. Ez olyan, hogyha új találmány lenne, úgy csináltam ezt a kamerával. Laci, ha-hú. Hadd mászom már szegény, hadd élvezze az élet. Hogy élvezze, hogy mászik, mi? Három évesig hogy jön fel? Magára. Szerintem itt szeptember. Remélhetőleg elbírni, de most utalak Kamerázok. Ajánl a fénysúlyom. Közben mászok. Jó, meg mindenki. Tesztelem a táncadőre. Elbírni? Akkor jó. A haját fölrakta. Anyu, majd itt majd vedd azt a részt, ez nagyon szép. Mire várunk, vagy mi? Akartál, de? Minden. Na, csináljak rólad? Ja, te akartál. Jön a víz. Na, majd visszamegy. Tőr... Oda. Oda le. Nagyon szép. Igen. Saras meg minden. Nézd a cipőmet. Árpi akar fotózni? Mi ez a cipő? csinál? A gyere. Én meg addig felveszlek. Jingle bell. Szia. Fotózós kedve van, neki is megjött? Látszik, hogy te sok vagytok. De te pózoljál már, ne beszélgetsz. Azt mondtad, pózoljak. Hát azt nem Laci mondtad, hogy... kivegyült a Nem kis csinálom. hídra. Árpi, látom a kapcsit fotózélünk. Úgy azt nem velem. Már nem menjetek a végig. Miért ne? Az időből kiítel. Az van a gépző. Tessék? Fékezőgép nálad van. Nálam. Itt van, Köszi, táskámba jó, vett ki. jó.
Ott van oldalt, vedd ki. Na ezt csinálja valaki meg utána, ez rohadt veszélyes. Jó volt? Nagyon jó. Ez a legjobb, hogy videózom. Anyu, Majd 30 év múlva megnézzük a nyugdíjas otthonba. Jó? jöttiek helyen lesztek? Hát ki tudja, még Felálltam az is ide. elképzelhető. Jó van. Na engedd át a Lacit, jó? Úgy fotólogom. Szegény híd. 50 kilós, 40 kilós ember. Így buf, ráugrik. Laci, visszamész? Szia, Laci! Szia! Jó utat! Na lássa. A plusz P. Ja. Hello! Gyerünk közelebb, azt mondja Árpihoz. Persze. Na, Mi van már? jó van, már elég Elég lesz. már. Már lassan elegendő lesz 10 évnél. Hello. Na, Laci, ezt még megmászod, és jó vagy. Jó, lefogy 10 kilót. Legalább nem. Én is legalább 5-öt remélem. Meg nem Előbb-utóbb, én persze. 20-at vagyok. Tudom, kéne. Jó kis járat ez. Jó a seggedet videózni amúgy, igen. Ki megy előre? Az megy előre, akinél a kamera van, nem? Általában, nem? Hát onnan seggedet videózom. Nála is van. Ez nem az. Előre engedsz, akkor fölveszlek. Nekem mindegy. Nekem mindegy. Gyorogjál. Hello! Szia! Hány órát teszed a kávésát? Vissza is megyünk. Na gyertek, Most visszamegyünk? vezetlek, mutatom ezután. Másik út. Itt. Na, futás felfele, hát mi van? Hát, Nem azért vagyok nem haveres, fogok. nem tudok futni. Ajrá, gyerünk, már beértelek már megint. na jó van. Megint csak egy segget látok. Haha. Egész úton mit láttam? Biztos téged. Akkor menj előre. Juhú! Hogy más seggemet nézzek. Neked adom. Most már elég volt. Na, megfussatok. Kiért, nem volt mellé semmi. Ez biztos, hogy nagyon rossz kép. Na, akkor még egyet. Miért lett rossz? Kicsivel jó. Tényleg? Megint én állja. Igen, megint állj. Meg én is akkor most már oda megyek. Újra leülünk. Jó. Mert az jót veszek, hagyok ki ennek a cserálni. Fenn a csúcson. Ide homályos valami, nem most kipsz. Mit csináltál vele? Megfáradtál, tényleg? Megfáradt az átnézni.